Tisztelt gyászoló rokonok, kollégák, barátok, tanítványok! Szomorú kötelességemnek teszek eleget a mai napon, mikor szeretett testvér, nagynéni, kollégák, barátok, tanítványok nevében végső búcsút veszek a gyermekváros anyukájától, Afonyiné kis Arankától, Aranytól, vagy ahogy a testvére hívta, Évától. Előre elnézést szeretnék kérni, ha véletlenül elpityeredném magam, mert nekem ez a búcsú különösen nehéz, hiszen több évtizedes barátság kötött össze vele, még ha az utóbbi időkben a gondviselés messze vezérelt minket egymástól. Nehéz helyzetben vagyok, hiszen az volt mindannyiunk aranyának a kérése, hogy a megemlékezés legyen rövid és egyszerű. Látszólag életpályád is egyszerű és szürke volt, arany, de micsoda ajándékot kaptál az élettől. A sors kegyes volt hozzád, mert olyan pályát választottál, és olyan munkahelyet, ami bearanyozta az életed. Mint pedagógus, a gyermekvárosi gyerekek szeretetével, hálájával szembesülhettél minden nap. Természetesen voltak nehézségek, de a gyerekek szeretete mindent felülírt. Ugyanolyan elánnal oldottad meg a feladatot az első munkanapodon, mint az utolsó nyugdíj előtti napon. Igaz, két szeretett unokahúgod életét mindig szíveden viselted, de igazi családod a gyermekváros volt. Szívvel, lélekkel mindent elkövettél, hogy a nálad nevelkedő sok száz gyerek szüleit pótolni tud. Nem véletlenül szerettek téged, neveltjeid, annak ellenére, hogy az egyik legszigorúbb nevelő voltál. Ennek a szeretetnek és rajongásnak a bizonyítéka, hogy a végzett diákjaid még felnőtt korukban is felkerestek, segítséget kértek tőled, amit a lehetőségedhez képest meg is adtál nekik. Az idők folyamán két olyan felnőtt gyereked is van, akiket gyermekkoruk óta terelgettél a nagybetűs életbe, akiktől viszonzású rengeteg szeretetet, gondoskodást és segítséget kaptál a mai napig. Tudom, milyen hálás vagy érte, de nem nagyon szerettél szívességet kérni senkitől. Sajnos az élet kegyetlenül beleszólt a nyugodt kis életedbe. Járvány teljesen elzárt a külvilágtól, mert nagyon féltél a fertőzéstől, mint utólag kiderült, nem alaptalanul. Drága arany, elfáradt, megszűnt dobogni szíved, de mi soha nem felejtünk. Utolsó utadra kísér és búcsúzik tőled, el nem múló szeretettel imádott testvéred, unokahúgai, nekik gyermekeik, unokatestvéreid. A gyermekvárosi dolgozók, tanítványok, barátok. Mindig segítőkész szomszédod, aki éveken keresztül önzetlen baráti segítséget nyújtott nektek, neked. Kati és Robi, hozzátok szólok, mint fogadott gyermekeihez. Hálás köszönet azért a szeretetért, odaadásért, segítségért, amit vele szembe tanúsítottatok. Soha nem fogja elengedni kezeteket, fentől kísér továbbra is utatokon. Óriási respekt érte tőlem. Kaptam egy kis lehetőséget, hogy egy pár mondatot én is elmondjak magamtól. Amint megtudtam, hogy elhagytad földi pörhüvelyed, teljesen magatehetetlen és letaglózott voltam. Eszembe jutott számtalan emlék az első találkozásunktól kezdve, amikor én dolgozó először léptem át a gyermekváros küszöbét, közös beszélgetések, táborozások, szakmai viták. Soha nem kritizáltad vezetőid, és soha nem bántottad tanítványaid. Hihetetlen tisztességgel, pontossággal végezted a munkádat. Mindig számíthattunk rád. A szíved vajból volt, egy kedves szóval el lehetett venni a lábadról, bármilyen bosszus voltál. Hál' Istennek az utolsó kívánságod nem teljesült, nem sikerült szerényíteni az utolsó utatat,
mert sokkal kísérnek arra. De ezért szerintem nem vagy bosszús. Tudom, most egy szokásos cinkos mosolyt engedtél el, de drága arany, hiszem, hogy még találkozunk. Találkozunk, ami nem sikerült a járvány alatt, mert hiszem, hogy a Jóisten magához vesz, mert ha valakinek ott a helye, az te vagy. Sajnos utolsó napjaidban szeretett húgod sem tudott veled lenni a kórházba, ezért soha el nem múló bánatában ezekkel a szavakkal búcsúzik tőled, és ezekkel a szavakkal búcsúzik tőled az így gyászolók is. Szívemben mindig ott élsz, lelkemnek már része vagy, nem számít most a távolság, magad vagy bennem a gondolat. Virág és gyertya a kezemben, bennem csak halk sóhajok, egy-egy gyertyát gyújtok lángban, én is beleolvadok. Melegség járja át szívem, érzem szinte közelséged, lassan becsukom szemem, olyan jó hinni, hogy itt vagy velem. Sírodra teszem a virágot, a szél zúgását hallgatom, nyugodjon békébe lelked, örökké hiányozni fogsz. Köszönöm szépen! Szíved nem él, hová lettél, egyedül mentél, már csak emlél, kedves a tél, úgy nevettünk, nem úgy rég, tíd sok tárgy, velünk maradt. Fagyott a föld, a mélybe zárt, bennünk élsz tovább, fagyott a föld.
vagy ott a föld, a mélybe zár bennünk.